Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás február 2-án. Mielőtt rátérnék erre a jóslásra, szeretném megemlíteni, hogy megjelent az új zenés videó, mégpedig a következő címmel: Gyere hozzám, mert szeretlek téged. A videó végén ott találjátok a linket ehhez a zenés videóhoz. Amit még hozzáfűznék, hogy a zenét a férjem komponálta és készítette el, és most megtekintjük ezt a három kérdőjeles jóslást. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei. Ezen a képen látható egy szerelmes pár, és az azt jelenti, ő szeret téged. Mivel ez a gondolata, ennek ő tudatában van, és most ez áll nála a középpontban. Ő gondol rád. A második kérdés az lenne, hogy milyenek az érzelmei, mi bepillantunk most az ő érzelmi világába. Ezen a képen látható az ördög. Ez utal hazugságokra, hamisságokra. Ez történik az ő környezetében. Ő érzi is, hogy hamis emberekkel áll kapcsolatban, vagy valaki van a környezetében, aki becsapja őt. Persze ez az ördög utalhat félelmekre is. Kell, hogy ennek tudatában legyen. Az is fontos, hogy áttegye magát a bizonytalanságokon és a félelmeken. És most megtekintjük azt, hogy mit közöl veletek, milyen lépéseket tesz irányotokba. Ezen a képen láthatunk egy gazdag férfit, ő ad ebből a pénzből valakinek valamit, a harmadik és a negyedik személy pedig ott van és nem kap semmit. Ez igazságtalanságokra utal. Az azt jelzi, hogy nála most igazságtalanságok vannak, és valaki megpróbálja őt anyagilag kihasználni. A másik jelentése ennek a képnek. De ha megnézitek pontosan ezt a képet, akkor láthatjátok a feje felett azt az érmét. Egy érmét. Az utal az ő belső értékeire. De ő nem figyel oda. Ő ezt nem tudja. Ő ezzel nincs tudatában. Mellette ott a jobb oldalon kettő érem van. Az utalhat a ti párkapcsolatotokra, de az ő belső egyensúlyára is. Ő bizonytalan, nem veszi észre. Pedig ez lenne számára a biztonság. Ez nyújtaná számára a biztonság érzetét. A bal oldalon ott van három érem. Ez befolyás kívülről, és ő ad valamit ezeknek az embereknek. De miért ad? Mert úgy érzi, hogy ő tartozik másoknak valamivel. Kellene, hogy a belső erejét, az ő belső értékeit erősítse. Ebben tudtok neki segíteni. A hatos szám a múltra utal, ezek lehetnek kapcsolatok a múltból. Valaki ki akarja őt használni, és ő gyenge, nem tud nemet mondani. Most megtekintjük a napi kártyát. Ez a kép a szerelemre utal, ugyanúgy, mint az első kártya. Ez a férfi szerelmes beléd, és ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem
egy személyes jóslást, ez egy videófelvétel áll néven. A díjam 3500 forint. Asztrológiával kiegészítve 8500. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!